Köszöntöm a kedves testvéreket a mai vasárnapi Isten tiszteletünkön. Isten igéje szólít meg bennünket, bátorítóan, vigasztalóan, reménységet adóan. Egészen bizonyosnak tartjuk a prófétai beszédet, amelyre jól teszitek, amint sötét helyen világító lámpásra figyeltek, amíg felragyog a nap, és felkel a hajnalcsillag szívetekben. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, az ő egyszülött fiától, az Jézus Krisztustól, a Szent Lélek közösségében. Ámen. Testvéreim, fennálló énekül magasztaljuk, áldjuk a mi Istenünket, és hívjuk segítségül az ő szent nevét. A 35. Zsoltárunknak első versét énekeljük. 35. Zsoltárunknak első verse, mely így kezdődik: Terelj, Uram, terlőimmel, harcolj én ellenségével. Segíts
segítségünk és Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése jöjjön az Úrtól, ami Istenünktől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Ámen. Szeretett testvéreim, az Úr Jézus Krisztusban hallgassátok meg, kérlek testvéreim, Istenek igéjét, melyet mindannyiunk lelke épülésére olvasok fel, írva található János írása szerint való evangéliumban, a 9. fejezetnek olvasom a 24. versétől egészen a 34. verség terjedő igeszakasz. A János írása szerint való evangélium 9. fejezetének 24. versétől a 34. verség terjedő igeszakasz, figyelme szépen, ülve hallgassuk végig. Oda hívták tehát másodszor is a nemrég még vakembert, és ezt mondták neki. Dicsőítsd az Isten, mi tudjuk, hogy ez az ember bűnös. Erre ő így válaszol, hogy bűnöse, nem tudom. Egyet tudok, bár vak voltam, most látom. Ekkor megkérdezték tőle, mit tett vele? Hogyan nyitotta meg a szemedet? Ő így válaszolt, megmondtam már nektek, de nem hallgattatok rá. Miért akarjátok ismét hallani? Talán ti is a tanítványai akartok lenni? Megszitták, és ezt mondták, te vagy az ő tanítvány. Mi a Mózes tanítványai. Mi tudjuk, hogy Mózeshez szólt az Isten, de erről azt sem tudjuk, hogy honnan van. Az ember így válaszolt neki. Ebben az a csodálatos, hogy ti nem tudjátok, honnan van. Mégis megnyitotta a szememet. Tudjuk, hogy az Isten nem hallgat meg bűnösöket. De ha valaki istenfélő, és az ő akaratát cselekszik, azt meghallgatja. Örök idők óta nem hallotta senki, hogy valaki megnyitotta volna egy vakon született ember szemét. Ha ő nem volna Istentől való, semmit sem tudott volna tenni. Erre így feleltek neki. De mindenestől bűnben születtél, és te tanítasz minket, és kiközösítettél. Isten tegye áldottá gyümölcsöző ígéje hallgatását, és annak szívünket oldását, megtartását a életünkben. Gyertek, álljunk az előtt. Örökkévaló Istenünk, áldunk és magasztalunk téged azért, hogy ebben az órában és újra együtt lehetünk testvéri közösségben, a te házadban, a te hajlékodban. Elhoztuk többen a bánatunkat, szomorúságunkat, és estekelve várjuk a te áldó szavadat, hogy megerősítsen, vigasztaljon, reménységet, bátorítást tápláljon a mi szívünkben, amely sokszor bizony így van, vérzik a szívünk, a fájdalmunkban, a keserűségünkben, amikor valakit elveszítünk, akiért annyit aggódtunk, akiért annyit könyörögtünk és kiáltottunk. Áldott légy, Úr Jézus Krisztus, hogy te mindenütt jelen vagy. Ott vagy jelen a mi életünknek küzdelmesen nehéz napjaiban. Nem hagysz el bennünket, nem maradsz el tőlünk. Talán éppen mi vagyunk azok, akik a belekeseredésünk miatt elfelelkezünk rólad, elfelelkezünk, hogy hozzád kiáltanánk, és tőled kérnénk útmutatást, bátorítást. Kérünk, menj el, add, hogy ezzel éljünk, hogy most együtt vagyunk. Jászolók, megemlékezők, keresők, és olyanok, akik bátortalanok. Adjunk Jézus Krisztus bátorságot. A szorongóknak adj bíztatást, bátorítást, hogy beléd kapaszkodjanak erős hittel és reménységgel, mert bizony a mi erőnk oly kevés, de te tudsz, akarsz segíteni. Hát segíts a mi bajunkon. Jöjj el hát Szentlélek, Úristen, és töltsd be szíveinket éppen, és taníts bennünket újra ebből a csodálatosan szép történetből, hogy mi is merjünk bátran előállni, és a tőled vett szót üzenetet átadni a te dicsőségedre. Adunk, hogy így lehessen. Ámen. Igényetésre készült testvérek, és a 294. versetnek énekeljük el az első versét. Jézus igazságon, esdekelve várom áldó szabad. Jézus igazságon, Oh
hívásával hirdetni, szólni kívánom közöttetek Istenünk hozzám szóló szavát, üzenetét meghirdetni kívánom. Írva található a már megnevezett igeszakaszból fogom felolvasni a János írása szerint való evangélium 9. fejezetének 30. versétől a 34. verséig terjedő igeszakaszt. A másik igét pedig az Ézsaiás próféta könyve 49. fejezetétől olvasom. Először a János evangéliumban olvasom az igét. Az ember így válaszolt nekik. Ebben az a csodálatos, hogy ti nem tudjátok, honnan való, mégis megnyitotta a szememet. Tudjuk, hogy az Isten nem hallgat meg bűnösöket. De ha valaki istenfélő, és az ő akaratát cselekszik, azt meghallgatja. Örök idők óta nem hallotta senki, hogy valaki megnyitotta volna egy vakon született ember szemét. Ha ő nem volna Istentől való, semmit sem tudott volna tenni. Erre így feleltek neki, te mindenestől bűnben születtél, és te tanítasz minket, és kiközösítették. Ézsaiás próféta könyve 49. fejezetére olvasom a 3. és a 6. verset a második. Ezt mondta nekem az élő Isten, szolgám vagy, Izrael, rajtad mutatom meg dicsőségemet. A pogányok világosságává teszlek, hogy eljusson szabadításom a föld határáig. Ámen. Foglaljuk el. Szeretett testvéreim, az Úr Jézus Krisztusban folytassuk tovább ennek a nagyon izgalmas történetnek, vakon született ember meggyógyításának a történetét. Immár 5. vasárnap lehet előttünk ez a csodálatos történet. És azoknak a kedvéért, akik ma kapcsolódnak be ebbe a történetsorozatba, azoknak a kedvéért szeretném elmondani azt, hogy tulajdonképpen honnan indul el ez a történet, és majd hova fog érkezni. Tudnunk kell azt, hogy ez a vakon született ember a világ világossága, az Úr Jézus Krisztus oda megy hozzá, ennyit mond ennek a nyomorult, vakon született embernek. Miután sarat készít a nyálában, rákenj a szemére, menj el, és mosakodjál meg a Siloám tavába, ő engedelmeskedik, és mikor visszajön, akkor már lát. Ez az, ami elindítja azt a folyamatot, aminek aztán sorozatban olyan reagálások történnek ennek az eseménynek a kapcsán, hogy egyszerűen nem értik. Szétrálják a kezüket az emberek, a szomszédok, de még a szülei is. Hogy lehet az, hogy látsz? Hát hiszen mi tudjuk, hogy te vakon születtél, óriási trauma, óriási nagy bánat, szomorúság egy szülőnek, hogyha a gyermek vakon születik, vagy bármilyen fajta olyan betegséget hordoz, ami gyógyíthatatlan betegség, nincs belőle gyógyulás, nincs belőle épülés, nincs belőle megújulás, akkor erre az ember azt mondja, hogy reményt vesztett állapotban. Hát erre a vakon született embernek is reményvesztett állapotban volt, így tengett az életét, motorkált, úgy kísérgették oda az útra, hogy valahogy tengesse az életét, valahogy valaki oda tett, vagy valami pénzt neki, aztán jön a világ világossága, segítségére siet, könyörülj rajta, és világosságot ad neki, szemet teremt az ő életébe, hogy újra lásson, és láthassa az Isten szabadtegét, láthassa az embereket, láthassa gyönyörű színeket, a virágokat, óriási nagy ajándék számára. És figyeljük meg, hogy mi történik utána. A szomszédok és a szülők is oda citálják, oda vezetik a farizeusok és a nagy tanácsbeli embereket. Egy bírósági tárgyalás délután lehetett előttük vasárnapra, ahol szint kellett vallania ennek az embernek, valóban te látsz. Mi történt vele? Ki tette ezt? És ő szépen elmondja azt, nem kezd el hosszú prédikációba, hadd mondja, így nem kezd el sokat beszélni, hiszen mit is tudta beszélni, csak annyit mond, sarat készítette ez a valaki, rátette a szememre, elmentem a Siloám tavába, és visszajöttem, és láttam. Ez a bűn. Ezért kellett odaállni a bíróság elé, az volt a bűn, amit láttam. Aztán a második tárgyalás alkalmával már elgondolkodtató az, amit az Úr szent lelke ennek az embernek a szívébe érezni.
Nem kezd rettegni, nem kezd félni. Na most mit akarnak? Mit akarnak még vele? Már hányszor elmondtam, már másodszor is szeretnék hallani, talán ők is, talán ti is azért tanítványai akartak lenni. Micsoda bátorság, micsoda merészség és szemtelenség, pimasság az, ami bele kiáltja ennek az embernek a szívébe az erőt, hogy bátran merje kimondani a szemükre azoknak, akik vádolják őt ezzel, hogy talán ti is a tanítványai akartok lenni. Csodabinabban viszel őre. Ugyan már, dehogy is, te vagy az ő tanítvány. És itt érkezünk el a mai történethez, amikor ez az ember másodszor tesz bizonyságot. Arról a számára még nem egyértelműen bizonyossá lett szeméről, de ezt az Isten szent lelke kegyelme már szépen elkezdte benne a munkát, mert hiszen fokozatos növekedésen, hitben való növekedésen ment át. Először embernek tartja Jézus, aztán profétának, aztán már Istennek is említi, majd amikor másodszor megnyilvánul, mert újra meg kell, hogy válaszolja a nagy tanácsbelieknek, a farizeusoknak, akik annyira otthon vannak az írásokban, annyira törvényszertékusak, annyira szuper nagy vallásos emberek. Meg kell, hogy döbbenjenek ennek az embernek a kitartó állapotossága. Önmagát is túl emeli ez az ember akkor, amikor olyan szavakat, olyan mondatokat mond, amin elgondolkozott. Senki nem tanította rá, soha nem hallotta, soha nem tudta, hogy hogyan, miképpen van ez, mert hiszen vakon született, hogyan is láthatta volna, hogyan is hallhatta volna. Egyszerűen az élő Isten kegyelmes szeretete helyezte a szavakat a szívébe, hogy aztán utána pedig szájára véve elmondhassa mindazt, amit az Úr az ő szívére helyez. Beteljesült az az ige, amit most felolvasok. Ha valaki szeret engem, az megtartja az én igémet, azt pedig az én atyám is szeretni fogja, és elmegyünk ahhoz, és szállást készítünk magunknak. Ennek az embernek akaratlanul a szívébe költözött az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Szállást vett a szívébe ennek az embernek. Attól a pillanattól kezdve, amikor rendíthetetlenül válti tényekkel alátámasztva mondja azt, hogy mit tett vele az Úr Jézus Krisztus. Ez hozzának meg. Csak már arról szól az ige, ebben az a csodálatos, hogy ti nem tudjátok honnan való. És megnyitott a szemet. Testvérek, egy másik igét is hadd olvassak fel. Hol ezt olvasok? Amikor azonban átadnak titeket, ne aggódjatok amiatt, hogy miképpen vagy mit mondjatok, mert megadatik nektek abban az órában, hogy mit mondjatok. Mert nem ti vagytok, akik beszéltek vagy szóltok, hanem a bennetek lakozó Szentlélek mondhatja veletek azokat. Testvérek, ennek az embernek Isten szent lelke bele helyezte, bele teremtette azokat a mondatokat, hogy bátran merje elmondani azt, amit rajta keresztül az Isten mondani akar kiknek, azoknak a farizeusoknak, akik még vakságban vannak. Hogyan is értsem ezt? Ez az ember vakon született, valóban vak volt. Születésétől fogva. És mi van ezekkel? Mit mondok rá? Vakok. Igen. Nem ügylenek meg. Hogyan? Hogyan is értsem ezt? Hát hiszen ott vannak az írások. A mózesi törvényeket átul szedték, tudják. Nagyon tudják. Ők vallásos emberek. Tiszteletre méltók, tiszteletük, és okosok, és mindent tudnak az Istennek a személyéről. Csak éppen a legfontosabbat, a legdrágább, az hiányzik belőlük, hogy megismerjék az élő Jézus Krisztus. Az egyik vasárnap azt említette meg egy mondat elején, sokat tudhatsz te az Isten. Sok információt begyűjthetsz az ő személyéről, hogyha nincs közösség. Hogyha nem nincs vele személyes kapcsolat. Igen, testvérem. Egy személyes kapcsolat kell, hogy elinduljon a te szívedbe ő felé. Ennek a vakon születettre már meggyógyult
aki a vádlottaknak a padján ott ül, és ott ülnek, kérem szépen, azok a vádlók, akik beültek a bírói székbe, vették maguknak a fáradtságot, hogy beüljenek a bírói székbe, és elkezdik ítélni, megítélni ezt az embert, és rajta keresztül azt az Istent is, és természetesen magát Jézus Krisztus meg végképpen nem ismerik, le akarják tagadni, hogy ők nem akarnak semmilyen közösséget vállalni vele, mert hiszen ő nem lehet az Istennek a fia. És tudjátok, testvérek, nem véletlenül szólal meg ez az ember, ez a senki. Hadd mondjam, ez a senki. Ismeretlen, és azért nem érdekel senki, azt se tudják, kicsoda ő, azt se tudják, hogy ki fia. De annyit fontos tudnunk, testvérek, hogy olyan erőt, olyan bátorságot kapott az Istentől ez az ember, hogy ki tudta mondani azt, amit újra mondom, senki nem tanított meg vele. Hiszen amikor a gyermekeinket beiratjuk a hittanórára, akkor természetesen azért jönnek ezek az órák, hogy megtanuljanak a hit útján járni, megismerjék az igaz Isten, megismerjék azt, hogy kicsoda Jézus Krisztus, de ennek az embernek az életében nem volt erre a lehetősége. És Isten kegyelme olyan bátorítást adott ennek az embernek, hogy nyíltan, őszintén merte kimondani ezeket a mondatokat. Ebben az azon láthatjuk, hogy ti nem tudjátok, onnan való. Mégis megmondta a szemben. Tudjuk, hogy az Isten nem hallgat meg bűnöseket. Egy olyan ember mondja, aki a vádlottaknak a helyén van. Szerepcsere történik, testvérek. Megtörténik a szerepcsere. A vádlóból vádlott lesz, a vádlottból vádló lesz. Nem érdekes szerepcsere ez, testvérek? Álljon meg egy pillanatra. De sokszor olyan könnyen ítélkezünk a másik emberrel. Újra ez a te bűnöd, ez a te bűnöd, miattad, ezért történt. És figyeljük csak meg, az ujjamat mutatok. Valakire rámutat. A másik háborúra visszamutatok. Te vagy a bűnös. A három ujjunk magunkra visszamutat. És mennyire így az eszkeség. Ezt mutogatjuk. Közben te vagy az, akinek oda kellene állni, és elmenni. Én vagyok a bűnös. Nekem kellene elgondolkodni azon, hogy hiába az a sok-sokféle minden, amit én tudok, ahogy a farizeusok és a tanácsveriek, magukról azt a bizonyítványt állítják ki, hogy hát mi szuperok. Mi nagyon emberek. Csak éppen a Krisztus vagyunk között. Csak éppen a kegyelmet utasítjuk el magunktól, csak éppen az üdvösség az, ami számunkra legfontos, mert mi azt gondoljuk, hogy a törvényeket, ha betartjuk, akkor üdvösségünk van. De kérdezem én rá, nekünk a 10 parancsolata is óriási parancsolata. Mi a 10-es? És akkor Jézus ezt a 10 parancsolatot 2-s parancsolattá szűkíti, és mit olvasunk az igében? Szeresd az Urat, a te Istenedet. Tehát aki szereti az Isten, és megtartja az ő parancsolatait, erre mondja Jézus egy mondatában, az az én ti testvérem, nő testvérem is ezért anyám. Tehát az engedelmesség. Isten akaratát honnan tudta ez a senki, hadd mondja így. Ez a vakon született, már meggyógyult ember. Honnan tudta? Isten adta a szájába a mondatokat. Testvérek, amikor valaki átadja az életét Jézus Krisztusnak, akkor bátorságot is kap hozzá, hogy merjen elleállni. És elmondani ezt, hogy az Úr Jézus ezt tett az életet. Azelőtt nem ismertem, nem tudtam, hogy kicsoda ő. De én ezt bátran elmondom. És lehet, hogy a hallgatóságban az, hogy kicsoda ez. Mit akar ez nekünk mondani? Mit akar nekünk? Tanítani akar. Nem is végezte el a teológiát. A farizeusokban ez szűrődött. Te akarsz bennünket tanítani. Te akarod nekünk megmutatni, hogy mit kell tenni. Kicsoda vagy? Testvérek, mennyire bennünk van ennek bizony-bizony nagyon sokszor ennek a lendülete, ahelyett, hogy
leszállnák arra a magas dolgról, és megaláznák magukat, és elmondanák, mint ahogy ennek ezeknek a farizeusoknak kellett volna igazat van. Isten nem véletlenül küldte ezt a már meggyógyult vakságából meggyógyult embert oda, a plénum elé, a farizeusok elé, hogy ők is megtérjenek. Ők is megtérjenek. Mert vakok. Amíg az ember Krisztus nélkül él, testvérek, ki kell mondanom minden a szószékről vakságban. Addig az ember Isten nélkül él, magában azt gondolja, hogy minden rendben van nálam, de ne csodálkozzunk azon, hogy állatok. Idegesek vagyunk, feszültek vagyunk, vitatkozunk, gátlásban a dolgokra vagy lefeledünk, mert nem gondolkodunk, és nem szállunk magunkba. Nem járjuk meg a tékozló fiaknak az útját, és ha meg is járjuk, akkor inkább maradunk ott, magunkban osvadva, de nem tartunk komoly bűnbánatot, nem valljuk meg a bűneinket. Elkezdünk rejtőzködni, mint annak idején Ádám és Éva, amikor bűnbe estek, szól az Isten hangja, mert az Isten nem akarja, hogy eltávozzon, a farizeusokat sem akarta, hogy eltávozzon, egyet sem, hanem azt akarta, hogy ennek a bizonságtételnek, ami ennek az embernek, ennek a senki embernek, ennek a számukra teljesen idegen embernek az ajkáról felcsenülő evangélium feleszméltesse őket arra. Igen, nekünk arra van szükségünk, akiről te bizonságot teszel. Nem ismertük eddig. De most már tudjuk, hogy te, akit már ismersz, akiről most bizonságot teszel nekünk, az valóban élő Úr. Élő Isten. Testvérek, megrendítő tehát az, ami itt ebben az epizódban, ebben a leírásban megtörténik. Vádlottakká válnak a farizeusok. És nincs semmi hatás. Nincs semmi eredmény. Pál apostol így beszél. Pál apostolt az élő Isten nem véletlenül küldi olyan helyekre, olyan személyekhez, sorolja, Agrippa király elé, a császár elé, aztán a nagy tanácsbeliek elé, hogy ők is megismerjék a Krisztust. Ők is kegyelmet kaphassanak. Elfogadták a szívükbe a Krisztust, testvérek. Nem. Lehet, hogy egy kicsit lelkiismeret furdalásuk volt. Érdekes dolgokat mond ez a Pál, na de hát nem érdekes. Ennyi. Nem foglalkozunk vele. És elvesznek. És eltávoznak. Nagyon sok ember ma is. Számos ige hirdetést hall az ember az Isten házába, vagy bibliórákon. Elengedjük a fülünk mellett. Szól az intés, szól a figyelmeztetés, jönnek a nehezek, jönnek a próbák, a kétségbe esett állapot az életedbe, nincs hatása. Mert nem veszed észre az Isten határtalan szeretetét. Ezekben a dolgokban, hogy formálni akar téged, észhez akar téríteni téged, mert akkor a tékozló fiú is, amikor magába száll, észhez tért. Hát itt el fogok hozni. El fogok veszni. Hazamenni. Na ez a megtérés. Hazamenni. Egy szóval nem is kellett volna eljönni. Mert az Atya mindent megad meg. Csak te önmagadon akarsz lenni. Függetleníteni akarod az Istentől magadat, függetleníteni akarod magadat mindenkitől, csak a te igazadat akarod érvényre jutatni. Ezt tették ezek az akkor élő emberek, de testvérek, pálcántörők, a farizeusok között, akik voltak éppen nagyon elítéltek ezt tartoznak. Vizsgáld meg önmagadat. Vagy nem te is sokszor ilyen. Vagy nem te is olyan vagy, hogy újraütökodsz a másikat. Vedd észre, hogy a háborúja visszaadta magadát. Hol vagy te? Merre jársz te? Miket mondasz te? Nem gondolkozol el? De azt gondolod, hogy te jobb vagy a másiknak. De azt gondolod, hogy szentebb vagy a másiknak. De azt gondolod, hogy szuperabb. Mi lesz a hatása, testvérek? Szomorú, és ezzel szeretnék befejezni. Kiközösít.
zavarnak? Az arany emberek. Ki közösségben élni. A zsidóknál ez rettenetes nagy ítélet. És ettől akarták megóvni magukat a szomszédok, a szüleik, és azok, akik ismerték ezt az embert. Beszéljenő. Mosott kezet. Én nem akarom, hogy kiderüljön, hogy én hiszek abban a Krisztusban, akiben ti nem hisztek, és én sem akarom őt megismerni. Én inkább megmaradok a mózesi törvény alatt, megmaradok a Mózesnek a tanítványként, megmaradok itt vallásos életmódomat folytatva, de én nem akarok kiderülni. Testvérek, bizony igaz az ige, amit Jézus is mond. Ha valaki engem hallgat, az tulajdonképpen is befogadja az életben, engem hallgat. Csak így engemet vett meg, az tulajdonképpen az Isten igényt is megveti. Megvetették az Isten igényt, elutasították. És ezzel az emberrel tulajdonképpen Jézus Krisztus is megvetették. Mert ebben az emberben, akiben már benne lakozott az Isten szent lelke, és bátran tett bizonyságot arról a nagy valakiről, aki majd a következő vasárnap majd neki külön újra megjelenik, és akkor már mind a két szemében láthatja majd, és lemorodhat előtte, akkor hát testvérek, mutassa meg számomra és ezt tudom azt, hogy mit jelent az, amikor valaki erősítve és igazán teljes igazállással el tudja mondani ezt. Nálad már egyébben köszönöm a te igédet, köszönöm a te tanításod, köszönöm, hogy megtartottad az életemet, mert hiszen nem kiérdemeltük, nem megérdemeltük ezt, hanem ingyen a te jóságokról szeretetedről kaphattam ezt meg. Éppen ezért az Úr őrizze meg szívedbe az igéket, adjon bátorságot, hogy ne félj, ne rekedj. Mikor valakiről, vagy valaki előtt kell beszélni, hanem az Úr megadja neked. Abban az órában, abban a pillanatban, hogy mit kell mondanod. Testvérem, tudsz beszélni? Tudsz beszélni Jézusról? Tudsz beszélni arról, aki a te életednek az értelme és célja? Ha igen, akkor bátran ezt el. Mert ha valaki szégyel engemet az emberek előtt, én is szégyelni fogom az én életjára. Ez ebben nem szégyel. Bátran beszél. Mert bátran vitába szállni ezekkel az emberekkel. Nem lehetett ők értve kényszeríteni. Inkább az ellenség. Inkább ők voltak azok, akik térdre kényszerítettek, de ők inkább kapaszkodtak erősen a bírói székbe, a karos székbe, hadd mondjam így, nem tudták elengedni azt, és kiközösítik. Nem tetszik nekik ez. Az Úristen őrizzen meg velem, kedvesedek, hogy nehogy valaki is, bármelyikünk is ennek hatása alá kerülni. Próbáljuk bátran és látszatni. Isten majd pálcától majd felejted. Hogy eddig, aki most vádolod őt bármiben, bármi dologban is, kormányozhat a szívedben imádságát. Csak az ő békességet, be fogja tölteni a szívedet. És úgy, ahogy ennek az embernek elmondta, oda adta a szívedet. Igen, tudom, hogy bűnös ember vagy. Egyáltalán szeretetet által az Úr Jézus. Megtette velem ezt a csodát. Látod. Most már egyre van látok. Egyre bátrabban tudom beszélni az ő szeretetéről. Segítsen az ő téged is. Próbáltok meg, te is szólni az ő dicsőségét. Úgy legyen. Ámen. Válaszoljuk testvérek a meghirdetett igére. Énekeljük el a 205-ös dicséretnek a 11. versét. A 205-ös dicséretnek a 11. verset. Vigasztalj meg szívet. 11-es. Vigasztalj meg szívemet, búvaj meg
hogyan merjük a bátorságot venni arra, hogy bejöjjünk a bírói székbe és ítélkezzünk más emberek felett. Bocsáss meg nekünk, Urok, sokszor tényleg ilyenek vagyunk mi is. Mint a farizeusok. Aztán ők valamilyen formában kellett volna, hogy vádoltassanak az ő mulasztások, vétkeik, vakságok miatt, de ők inkább elutasították maguktól. A te igédet, a te kegyelmedet, amit az ő számukra is kínáltál, és maradtak abban az állapotban. Úr Jézus, segíts nekünk abban, hogy mi is kapjunk felülről való erőt, és a te szent lelked lakozzék a mi szívünkben is, hogy amikor kérdeznek tőlünk a mi hitünk felől, akkor bátran merjünk odaállni, bátran merjünk elmondani, hogy te mit végeztél már eddig a életünkben, a mi szívünkben, hogyan munkálkodtál, hogyan formáltál, hogyan változtattál meg bennünket, akik azelőtt nem ismertünk téged, de attól a pillanattól kezdve, amikor bemutatkoztál számunkra, akkor a mi életünk is nagy változáson ment át. Köszönjük neked, Úr Jézus Krisztus, hogy ebben az órában ennek az embernek, aki meggyógyult a vakságából, egyre erősebb hittel, bátran mert előállni. Köszönjük neked, Úr Jézus Krisztus, hogy te ilyen hitet tudsz nekünk is adni, hogyha elkérjük azt tőled, és tőled kérjük a buzdítást és a bátorítást is arra nézve, hogy merjünk szint vallani. Ne takargassuk a mi bűnéket, vétkeinket, amelynek nagy átka is lehet, hogyha nem merjük őszintén elmondani azokat. Kérjünk, Urunk Jézus Krisztus, nyitogasd a mi értelmünket, nyisd fel a mi szemeinket, a mi hibáinknak a meglátására, hogy hadd tudjunk őszintén eléd állni, és ha kell szint vallani is, ne féljünk és ne rettegjünk. Könyörgünk hozzá, Úr Jézus Krisztus, a gyászolókig. Adj, Úr Jézus Krisztus, nekik maradandó, vigaszt, reménységet, támaszt, az ő nagy bátorúkat szokásra. Hiszen boskasztóan nehéz az, amikor szembesülni kell azzal, hogy nincs tovább. És adunk Jézus Krisztus, hogy hadd lássák meg ők is, hogy te életnek és a halálnak is az Ura vagy. Te vagy a világ világossága. Csak aki a téged követ, többé nem jár a sötétségben, hanem ővé lesz a világ világossága. És ebben a világosságban tudunk mi is másokat erre az útra terelni, és meg tudnak vigasztalodni, és ezen a úton járnak a te dicsőségedre. Kérjük, Úrunk, mutasd meg a te hatalmat mindenkinek az életében. És kísérj bennünket életünknek további útmenetében, és adj erőt, amikor annyira már megerőtlenünk, mikor már kétségbe esett állapotban juthat az életünk, te hozz ki bennünket, te szabadíts fel bennünket a te dicsőségedre. Kérjük, Urunk Jézus Krisztus, elégezzük, Urunk, a gyülekezetünknek minden tagját, kicsit, nagyját, idősebbeket, fiatalabbat. Elégezzük, Úr Jézus Krisztus, egyházunk vezetőit, népünknek, nemzetünknek vezetőit. Adjunk Jézus Krisztus bölcsességet nekik, hogy bölcsen és jól tudják kormányozni a népet. Ne visszaéljenek a hatalmukkal, ne a pénz domináljon az életükben, hanem a te szent lelked ereje adja meg számunkra az igényt, a te dicsőséget. Adunk, Úr Jézus. Ámen. Az Úr Jézus volt a Itt hagyjál meg, a mennyekben vagy, szenteltessék a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, éppen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Foglalják helyüket, és